most így rendszeresen itt részt veszek a találkozókon, és köszönöm tényleg ezt a rendszeres ragaszkodást, mert úgy érzem, hogy ez a meghívás annak is szól. Azzal kibővítve, hogy azért most találkozom olyan emberekkel is, akikkel már régen találkoztunk. Azért szomorú vagyok, hogy a saját osztályomból csak Tóni van itt. Én azt hittem, hogy én jobb csapatot építettem. Tehát ezek szerint nem annyira sikerült. Belminél áll? Majd megkapják azért a járót. Úgyhogy, na mindegy, én is nyugdíjasként tanítok még a mai napig, júni 15-ig, ha csak, de én már nem közalkalmazottként, hanem megbízási szerződéssel. Nem teljes óraszámban, azt nem is lenne jó, de csinálni az viszont nagyon jó. Nem tudom, hogy ősszel mi lesz, vannak még kiskapuk, mert szerencsés vagyok a szakomat illetően, mert fizika tanár, azt ha figyeltétek, mondták többször, hogy egy tanárszakon végzett tavaly az ELTE-n. Úgyhogy nem tudjuk, mi lesz, a Pista tőlem is megkérdezte, felterjesztett minden, de hát hogy ez nem erről szól, majd én még nem kaptam választ, úgyhogy nekem még nem tudni. Én hiszem, hogy mint annyi minden, ezt is nagyon elhamarkodták, mert majd kíváncsi leszek én ősszel, amikor tantárgyfelosztást kell csinálni, hogy kitüldenek be fizika órára, mert egy van rajta. Hát majd valakit beküldenek. Na mindegy. A lényeg az, hogy én hála Istennek így érzem jól magam, hogy csinálom azt, amit nagyon szeretek, egyik a tanítás, a másik, hogy a családomban is rend van, hála Istennek, én a Jóisten kegyelméből kislánya vagyok még az édesanyámnak, tehát nekem él még az édesanyám. És én azt hiszem, hogy ez egy nagy adománya a sorsnak. Két lányom, hát nagyjából azt hiszem tudjátok is, nekem a nagylányom a Honvéd Kórháznak személyes főorvosa, a kisebbik, hát ő egy ilyen egész más típus. Most másfél évig kint volt Madridban, mert ő elvégezte a jogi egyetemet, meg a turisztikai, tehát a idegenforgalmi főiskolát, nemzetközi joggal így kint volt. Na de vele ugyanígy bánnak, mint ahogyan velünk most, mert megélve azt talán minden, most ez tényleg nagyon csak dolgozik most bennem, visszavettek neki mindenféle kompenzációt a fizetéséből, mondván, hogy másfél évig a hazai kalapba semmit nem tett. Nem mosogatni volt kint, hanem az ENSZ nemzetközi turisztikai szervezeténél. Mindegy, az nem ér föl azzal, mert a boldogulás az nem egyenlő a boldogsággal. Én ezért ezt vallom. Hódolok sok szenvedélyemnek, rendszeresen járok úszni, Tónika, Dagályba. És osztálytalálkozókra. És ott néha találkozunk sok emberrel, igen, amikor éppen szaunázom és rám köszönnek. Na mindegy, járok egy énekkarba, énekelni, szóval most úgy erre is van időm, plusz nagy szeretettel jövök mindig a Jász utcába. Azt kell mondanom, hogy ha újra kezdeném, megint ezt a pályát választanám, de megkönnyíti valahogy az elválást az, ami itt most azért az iskolákban, nem csak nálunk, hanem egyáltalán, ami itt most begyűrűzik, és őszintén sajnálom a mai fiatalokat, és azokat a szülőket, nagypapák, vagy a nagyszülőket, akiknek van iskolás gyerekek.